Sziasztok, én Ricsi vagyok. Mivel ma van advent első vasárnapja, Dominikával azt találtuk ki, hogy ezeken a vasárnapokon karácsonyi sütiket fogunk készíteni, plusz ezek mellé olyan forró italokat, amik garantáltan kellemesebbé teszik a hidegtéli estéket. Kezdjük a szezont a hókiflivel, mert tea süti lévén sokáig eláll, ezért minden nap el lehet csenni pár napot a dobozból, plusz mi ezzel szoktuk kezdeni ezt az időszakot, mindig ez az első süti, ami ilyenkor készül. A hókifli ugye vérbeli magyar süti, nincsen túl bonyolítva, mindössze néhány alapanyag, amit összegyúrunk, pihentetünk, kiflizünk, kisütjük, és kész. Ja, és még porcukorba is beleforgatjuk. A hókifli titka az állásban van, mert hogy nem szabad egyből rávetni magunkat, méghozzá több okból sem. Az egyik, mert hogy anyukánk leszedné a fejünket, bocsi anyukám. A másik pedig az, hogy 2-3 nap kell neki, amíg összeállnak az ízek, és az állaga is megfelelően puha lesz, mert amikor frissen kisül, akkor porhanyós, kevésbé élvezhető lesz maga az egész kifli. A hókifli mellé egy első hallásra talán kevésbé passzoló italt fogunk készíteni, mégpedig chai-lattét. Oké, tudom, a hókifli magyar, a chai-latte pedig közel sem, de hogyha mindkettőt elkészítitek és együtt kóstoljátok őket, meglátjátok, mennyire jobban vannak egymással. A chai-lattéra majd még egy kicsit később visszatérek, most kiflizünk egyet. Nem kerteltem, tényleg nincsen sok dolog a hókiflivel, egyszerűen csak összemorzsoljuk a vajat és a lisztet, majd ehhez belegyúrjuk a porcukrot, a tojássárgáját, a mi saját vaníliás cukrunkat, egy pici sót és diót. A tészta viselkedésre picit hajaz a linzerére, persze nyilván az arányok egy kicsit mások, érdemes odafigyelni, nem szabad túl gyúrni. Amíg a tésztát fél órát pihentetjük, addig nekilátunk a chai-latténak, amit ugye eredetileg masala chai-nak hívják, de a kávézók által terjedt el a chai-latte elnevezés. Maga az ital egyébként Indiából származik, és onnan is indult világhódító útjára. Azonban a chai, mint maga a szó, az egyáltalán nem indiai, ők a hinduktól lesték el, akik pedig a kínaiaktól, ahol a chai szó szerint teát jelent. Látjátok? Nem csak a kínaiak másolnak ezt-azt. De mi is a masala chai, vagy chai latte, amelyik jobban ízlik? Lényegében fekete tea, csak itt vízzel és tejjel van felforralva, és megtuningoljuk egy kevés szerecsendióval, csillagánézsal, szegfűszeggel, fekete borssal, zöld kardamommal, gyömbérrel és fahéjjal. Cukrot, aki akar, tesz bele, mi használunk. Azért ehhez és a kifli együtt, menjünk is tovább. A kávézók azért kezdték el használni a latte szót a chai mellé, mert ilyenkor a vendég fejében rögtön beugrik, hogy ez valami teljes cucc lesz, még ha nem is tudja, mi az a chai. Elkészítése bőven belefér abba az időbe, amíg a tésztánk pihen, egyszerűen csak összeforraljuk a vizet és a fűszereket a cukorral együtt, jó 15 percig, majd utána 2-3 percig állni hagyjuk benne a teafiltert. A filtereket kivettem, a fűszereket leszűrtem, nagyjából a szirupunk ezzel el is készült, amit majd forralt vagy gőzölt tejjel fogok felönteni, amikor elérkezik az ideje. De most folytassuk a kiflit. A továbbiakban kézműves szakkört fogok lefolytatni, mert hogy most fogok kifliket formálni a tésztából. Arra figyeljünk oda, hogy mivel vajjal dolgozunk, nagyon könnyen át tud melegedni a tészta, ezért ne az egész tésztát hagyjuk kínálni a pulton, hanem egy kisebb adagot vegyünk elő, a maradékot hagyjuk a hűtőben pihenni, és amikor elfogy, akkor jöhet a következő. Tök teljesen mindegy, hogy lesz kifli, a lényeg, hogy vidáman teljen az idő, amit csináljátok. A sütés nem túl exakt, 180-200 fokon történik, addig, amíg még világos marad, vagy maximum egy picit, de tényleg csak egy picit bebarnul. Nyugodtan sütés közben tapincsátok meg a tetejét, amikor picit kérgesedik, de még be tudjátok nyomni, akkor lesz a jó. A kiflik kisültek, most még azon melegében beleforgatom őket a vaníliás porcukrunkba, hogy jól rátapadjon. Íme elkészült a hókiflik és a chai-latténk is. Az édes diós íz és a fűszeres chai iszonyú jó párost alkotnak. A legjobb az a chai-lattéban, hogy mivel tartós, jó sokáig eláll,
Nagyobb adagot is be lehet főzni belőle, amihez már csak forralt tejet kell önteni. Ugye a hókiflinek létezik egy másik változata is, aminek a tésztájába élesztőt kell gyúrni. Ezt pihentetni kell, majd pedig lekvárral, dióval vagy mákkal kell betölteni. Én édesanyámtól ezt a változatot ismertem meg, ezen nőttem fel, számomra ez a tuti. Ez volt a karácsonyi széria első része, még 3 várható, reméljük végig velünk maradtok. Ha szeretnétek ezeket kipróbálni, a recepteket a videó alatti leírásban megtaláljátok majd. És a legjobbat majdnem elfelejtettem, az egyik sütiből néhány darabot köztetek fogunk majd kisorsolni. Elsőre ennyit, majd később visszatérünk rá. Ha tetszett a videó, nyomjatok egy lájkot, ne felejtsetek el feliratkozni, kövessetek minket mindenhol is, ahol elérhetőek vagyunk, és találkozunk jövő héten is. Sziasztok!